Hulladékkezelés maximális hatékonysággal a Malagró Kft-vel. Ön is kíváncsi arra, hogy hogyan lehet a nagy mennyiségű hulladékot megfelelő hatékonysággal kezelni? Mindezt minimális munkaerőigénnyel, szakértelem nélkül a lehető leghatékonyabban? Mégpedig úgy, hogy abból komoly bevétele legyen cégének. A hulladéktömörítő és bálázógépek forgalmazásával foglalkozó Malagró Kft. A Strautmann Umwelttechnik GmbH kizárólagos forgalmazójaként megoldást ad mindennemű hulladékkezelési problémára. Minden gyártócégnél, ipari parkoknál, logisztikai központokban, közintézményeknél, kereskedelmi vagy vendéglátóegységekben, de társasházaknál, lakótömböknél is komoly problémát jelent a hulladék megfelelő kezelése. A probléma az, hogy a hulladék óriási helyigényű, kezelésére pedig külön személyzetet kell tartani. Nem is beszélve az elszállításról, ami óriási benzin és szállítóeszköz költséget jelent. Miért kellene, hogy így maradjon? Csökkentse le hulladékkezelési költségei drasztikusan, sőt mi több, szerezzen belőle komoly bevételt. Gondolja csak végig, jelenleg miből tevődnek össze a hulladékkezelési költségei? Lássuk csak nagy vonalakban, az apróbb tételeket nem is számolva. Egyrészt a hulladékkezelés komoly munkaerőkapacitást és belső logisztikai költséget igényel. Nagy mennyiségnél a belső szállítás és annak felügyelete is jelentős erőforrást követel. A gyárban vagy üzlethelyiségben való hulladék mozgatása bonyolult, nehézkes, és nem utolsó sorban időigényes. Ehhez hozzátartozik, hogy a munkaerőt képezni is kell. Balesetveszélyt is jelenthet, tehát balesetvédelmi oktatásban kell részesíteni a dolgozókat. A szemétkupacok nagy helyigényűek, a hulladék típusától függően pedig el is kell izolálni a szemetet, sőt, még a nem éppen kellemes szagokkal is meg kell birkózni. A hulladék tárolása szintén költséges. Megfelelő hulladéktömörítés nélkül nagyobb számú tárolóhelyre, gyakori beszállításra és tetemes benzinköltségre számíthatunk. A szemétszállító autó kilométerköltsége akár 300 forint is lehet amellett, hogy 400-500 g per kilométer szén-dioxid kibocsátást eredményez. Kíváncsi, hogyan lehet hulladékból pénzt csinálni? Nos, ha szeretne változtatni cége eddigi hulladékkezelési eljárásain, most a Malagró Kft. Ebben segédkezet nyújt önnek. Vesztenivalója nincsen, hiszen a bebálázott hulladékot a létező legjobb áron direktben tudja majd értékesíteni. A recept nagyon egyszerű. A gépek kompaktak, minimális helyigényűek. Már az épületek tervezésekor érdemes ezt a lehetőséget számba venni, ezzel is spórolva az építési költségeken. A gépek légies könnyedséggel kezelhetők, gyors, kényelmes munkavégzést eredményezve. Nem igénylik a folyamatos jelenlétet, felügyeletet sem. A minimális kezeléssel jelentős munkaerő ráfordítást takarít meg. További költségcsökkentő tényező, hogy a gépek kezeléséhez szakképzettség nem szükséges. És vajon biztonságosak-e ezek a gépek? A Strautmann hulladékbálázók és prések zárt működtetésűek, számos biztonsági megoldással ellátva a magas német sztendereknek megfelelnek, ezért nem kell munkahelyi balesetektől tartania. Garantált a balesetmentesség. Az így elkészült, nagy sűrűségű, összekötözött hulladékbálák közvetlenül értékesíthetővé válnak, a piacon elérhető maximális árbevételt és gyors megtérülést eredményezve. Elképzelhető, hogy ez az ön cégénél is működne? Akkor most lássuk, hogy az egyes hulladéktípusokhoz mely gépeinket ajánljuk. Kartondobozok.
Az egyik leggyakoribb hulladéktípus a kartondoboz és a papír csomagolóanyagok, melyeknek szinte mindegyik fajtája tömöríthető Strautmann gépekkel. De természetesen nem egy cipőt próbálunk minden méretű lábra ráhúzni. A széles termékskálának köszönhetően minden iparág számára tudunk optimális megoldást kínálni. Napjainkban a kartoncsomagolás és a papír újrafeldolgozása és újrahasznosítása nagy jelentőséggel bír a környezet és a papíripar számára is. A papír 65%-a újrafeldolgozható a papíriparban. Néhány papírfajta rendkívül keresett és így értékes a feldolgozók számára. Segítségünkkel megtalálhatja azon átvevőket, akik az előkezelt, bálázott hulladékot a lehető legjobb áron veszik át. Hogyan érhető el maximális bevétel az értékesítésre szánt bálákból? Ki kell választani a hulladék mennyiségének az iparágnak leginkább megfelelő bálázógépet. Hulladékmennyiség függvényében kis és nagy bálázógépeket tudunk ajánlani. Számos lehetőség van, a manuális betöltéstől az automata kötözésig. Az eredmény lehet 40, de akár 500 kg-os bála is. A gépek kiválasztásánál figyelembe vesszük azt is, hogy a lehető leghosszabb ideig szolgálja az ön érdekeit. 8 palettát szoktam a gép elé húzni, mert a 8. paletta egy bálát kirak. És ahogy kész van a 8. paletta, lepántolom, kidobatom a géppel, és kihúzom a bálát, tehát kész a bála. Körülbelül olyan 310-320 kg egy bála. PET. És mi a helyzet a PET palackok újrahasznosításával? Mióta a Coca-Cola cég 1990-ben bevezette a PET palackokat a piacra, azóta a Strautmann is foglalkozik ezek tömörítésével. Brikettáló gépeinkkel ma BrickPress piacvezető megoldásokat adunk. Legújabb megoldása a Biltner automata bálázó, amely extra bálázási és szállítási hatékonysággal bír. Az iparban és kereskedelemben nagy mennyiségben keletkező vagy visszagyűjtött PET palackokra nézve. Kisebb mennyiségű palackokra jó szívvel ajánljuk bálázógépeinket, akár speciális megoldásokkal is. Ilyen például a könnyedebb betöltésű LK705 PET típus. A palackok gyűjtéséhez a Knapzak petrácsos gyűjtőt vagy kisebb vendéglátóipari gépeinket, a beépíthető konyhai irodai tömörítőt és a gyorséttermi tömörítőt kínáljuk. Teli palackok gazdaságos kiürítésére is van megoldásunk. Teli, zárt PET palackok, valamint aludobozok, tetrapak dobozok palackozó üzemekben, de nagykereskedelemben visszáróként is előfordulnak. Ezekre ajánljuk Liquid Drainer termékünket. Fóliák. A fóliák és egyéb műanyagok általában erősen visszatáguló anyagok. Ez egyrészt nehezebbé teszi a tömörítésüket, és a gépekre is nagyobb igénybevételt jelentenek. A Malagro Kft. Által kínált Strautmann bálázógépek kiváló megoldásokat nyújtanak fóliák és műanyagok bálázására is. A piacon kapható gépekhez képest előny, hogy a Strautmann bálázógépek mindegyike speciális felszereltséggel és kialakításokkal, extrákkal is kérhető a könnyedebb bálázásért és a hosszabb gépi élettartamért. A PET-fólia, valamint egyéb lágy és kemény műanyagok a műanyagipar sokszínűsége miatt általában mindig újrahasznosíthatóak. Gyakran a legnagyobb üzemi költséget ezen anyagok kommunális vagy veszélyes hulladékként történő elszállítása jelenti. Az ilyen kommunális anyagok lerakása a lerakókba rendkívül megterhelik környezetünket. EPS. Felmerülhet a kérdés, hogy a habosított polisztirolt vagy szakmai nyelven EPS-t hogyan lehet tömöríteni hatékonyan. Az EPS nagyon sok levegőt tartalmaz.
A raktározásnál, illetve szállításnál ez problémát, magasabb költségeket okoz. Ezek megoldására tervezte a Strautmann brikettáló présgépeit. A hatékonyságára jellemző adat, hogy akár 98%-os térfogatcsökkentés is elérhető a gép használatával, lehetővé téve ezzel egy konténer vagy egy teherautó 24 tonnás teljes feltöltését. A nagy sűrűségű anyag jól értékesíthető, újra darálható és újfajta műanyag termékek készíthetőek belőle. A polisztirol darálása is elfogadott kisebb mennyiségek esetén, ennél azonban a térfogatcsökkenés csak 30-50%-os. Elsődleges felhasználása pedig az építőipar területe. Fontos tudnivaló, hogy az EPS nem lebomló anyag, ennek ellenére túlnyomó többségében mégis a kommunális hulladékba kerül, ami hosszú távon szennyezi a környezetünket, rövid távon pedig nagy költségeket okoz termelőjének. Mindenképpen megéri tehát az EPS brikettáló présgépek használata. Mi nem csak a gépek kiválasztásában adjuk meg a legoptimálisabb lehetőségeket, de örömmel segítünk megtalálni a megfelelően szelektált és bálázott anyagokra a legjobb vevőt. Elektronikai hulladék. Az elektronikai hulladékok újrahasznosítása napjainkra egyre fontosabbá válik. Egyrésztről az anyag áramlás fellendülése, másrésztről a veszélyes anyagok kezelése miatt. Az ilyen jellegű anyagok hulladékkezelésének megoldására fejlesztették a Strautmann PP 1208 Plus egykamrás bálázógépet, mellyel a szállítás költségeit a leghatékonyabban csökkentheti. Az elektronikai műanyag hulladékoknál és azok nagy visszatágulása miatt elengedhetetlen opció, és a Strautmann gépek előnye a hidraulikus bálakidobás. A hosszú távú működést garantálja az ehhez az anyaghoz tervezett, speciálisan megerősített szerkezet is. Engedje meg, hogy néhány minőségi érvet sorakoztassunk, miért érdemes a piacon található hulladékprések, hulladékbálázók közül a Malagró Kft. Által forgalmazott Strautmann gépeket választania. A minőségben soha nem fog csalódni, hiszen a gépek megbízható, német minőséget képviselnek. Ennek következménye az is, hogy nem kell nagy szervizköltségektől tartania. Továbbá szinte kizárható a meghibásodás. Termékeink nagyon hosszú élettartamúak, biztos lehet benne, hogy 15-20 évig nem kell másikat beszereznie. Kényelmes megoldás, hiszen a gépeket használatra készen adjuk át. Nem fugarkodunk a tudás átadásával sem, így teljesen képben lesz a géppel kapcsolatban. Magas munkavédelmi biztonságú, éppen ezért egy helyi oktatás után is kezelhető, nem kell félnie a munkahelyi balesetektől. A Malagró Kft. Segít megfelelő megoldást találni a gépek finanszírozására is. Számos lehetőség közül választhatja ki az önnek megfelelőt. Nem kell a hitelezéssel bajlódnia, rugalmas megoldást kínálunk, mert igazodunk az ön pénzügyi igényeihez. Tartós bérleti lehetőséget is tudunk biztosítani, ezért nem feltétlenül kell egyből milliós beruházásokban gondolkodnia, és már az első hónapban nyereséget termelhet. Az utógondozással is elégedett lesz, hiszen saját szervizünk az ország határain túlra is készenlétben áll. Szükség esetén hatékony, gyors segítséget tudunk nyújtani, nem kell hosszabb időre nélkülöznie a gépet. Lényeges szempont, hogy minden tartozékot forgalmazunk, ezért nagyon gyorsan tudunk szállítani, nem kell időt tölteni különböző beszállítók keresgélésével. Cégünk munkavállalói folyamatos képzésben részesülnek a gyártócég központjában, ezért biztos lehet benne, hogy kérdéseit mindig a maximális szakértelemmel válaszoljuk meg. Továbbá az anyavállalat figyelmet fordít a vásárlói visszajelzésekre is, ezért az eddig szerzett tapasztalatainkat felhasználva alakítják a gépeket, hogy azok maximálisan megfeleljenek a felhasználó igényeknek. A gépek eladása és szervizelése mellett segítünk a hulladékértékesítésben is, ezért a legmagasabb napi árat kapja, nem kell szolgáltatót keresnie. Mit kell tudni a Malagróról?
A Malagró Kft. 1998-ban alapított családi tulajdonban lévő 100%-ig magyar vállalkozás. Évről évre nyereséges, 2012-es árbevétele meghaladta az 1 milliárd forintot. A nagymúltú vállalkozásnak 2 üzletága van. A hulladékkezelés mellett mezőgazdasági műtrágyák forgalmazásával is foglalkozik. A Malagró Kft. A Strautmann Umwelttechnik GmbH kizárólagos magyarországi forgalmazója. Cégünk a kiválasztott termékekre kipróbálási lehetőségeket és egyedi pénzügyi megoldásokat kínál. A lehetséges partnereknél helyszíni felmérés alapján a számukra legoptimálisabb hulladékkezelési megoldásokat javasoljuk, melyek nem csak a hulladékkezelésére terjednek ki, hanem a költséghatékony összegyűjtési és elszállítási lehetőségeket is számba veszik. Hulladékból értékszolgáltatás. Cégünk a legteljesebb hulladékkezelés érdekében más hatékony hulladékkezelési eszközöket is kínál, mint például a knapzak fólia és műanyag gyűjtőrendszer. Ezen kívül a bálázáshoz szükséges eszközöket, bálázószalagokat és húzalokat is kedvező áron kínáljuk. Ha az eddig elhangzott tanácsainkat megfogadja és kéri szakértőinket a gépek kiválasztásához, már hátra is dőlhet. Elégedett lesz, hiszen óriási költséget tud majd megtakarítani, amit cége más fejlesztésekre fordíthat, tovább növelve ezáltal a hatékonyságot és a profitszerzést. Hátradőlhet, hiszen a szelektíven gyűjtött hulladékok gazdaságosabban kezelhetőek. Nagyobb lesz a rend, az átláthatóság és a tisztaság. Az élő munkaerőigény és költségei jelentősen csökkennek. Végül, de nem utolsó sorban óriási lépést tett a környezetvédelem irányába is. Általánosan elfogadott, és sajnos már mindennapjaink természeti viszonyaiban is érzékeljük, hogy jövőnket leginkább saját magunk veszélyeztetjük. Elsősorban a fűtési, közlekedési és szállítási eszközeink szén-dioxid és egyéb káros anyag kibocsátásával. A növekvő környezetterhelés nem csak a termelési oldalon jelentkezik, hanem az egyre növekvő csomagolási mennyiségek visszagyűjtésekor is. Ez is rengeteg üvegházhatást okozó gáz kibocsátással jár. Még a modern teherautók vagy hulladékgyűjtő autók szén-dioxid kibocsátási értéke is 600-700 g/km között található. Egy rövid 15 km-es szállítási fordulónál, ami átlagosan 1-3 tonna mennyiségű laza kartonhulladék elszállítását jelenti, minimum 9 kg szén-dioxidot bocsátunk a levegőbe. A leghatékonyabb hulladékkezelés ezért mindannyiunk közös érdeke. Referenciaként a piac bármelyik szegmenséből tudunk mutatni példákat, a teljesség igénye nélkül. Rekit Bekinzer Kft., Csió Magyarország Kft., Rosenberger Magyarország Kft. Hulladéktömörítőgép használatával egyszerűbbé vált a hulladékkezelésünk azáltal, hogy többet kapunk érte a hulladéktelepen, mint újrahasznosítható papírhulladék, illetve csökkent a teherforgalom a lazán kezelt papírhulladékhoz képest. Infineon Technologies Kft., Mercedes-Benz Manufacturing Hungary Kft., Samsung Electronics Hungary Zrt., Flextronics Kft., Danon Kft. A tömörítőgép előtt tartályokba gyűjtöttük, 2 külön konténerbe gyűjtöttük a papírhulladékot, illetve a fóliát. Sűrűbben kellett elvitetnünk, a papírt szétfújta a szél, nem volt egy esztétikus az egész. Mielőtt beszereztük a terméket, természetesen utána néztünk az interneten, és ár-értékarányban teljesen megfelelő volt számunkra. És számos húsipari, gépipari beszállítói, műanyagipari cégek, hulladékfeldolgozók, önkormányzatok, irodaházak, sportlétesítmények, sok kórház, nyugdíjas otthonok, számos hotel és étterem, repterek, bolthálózatok és nemzetközi nagycégek. Cégünknél eddig laza hulladékkezelés történt, de mióta megérkezett az új bálázógép, azóta megháromszorozódott a hulladékból származó bevételünk. Előtte az volt a problémánk, hogy az a hulladékot a szél szétfújta. Elérhetőségeink: Malagró Kft., Gima Ipari Park, 5000 Szolnok Újszászi út 38. Weboldalunkat megtalálja a www.hulladékprés.hu-n. Telefonszámunk 56 514 160, a fax pedig 56 515 050.